Képzelje el egy pillanatra, hogy okostelefonja néhány másodperc alatt megoldja azokat a számításokat, amelyek a világ legerősebb szuperszámítógépeinek szó szerint több ezer évbe telne. Képzelje el, hogy szimulálhatja egy komplex molekula minden egyes atomját, abszolút pontossággal megjósolhatja a globális pénzügyi piac ingadozásait, vagy pillanatok alatt feltörheti a legkifinomultabb titkos kódokat. Ez már nem sci-fi, és ami most következik, teljesen megváltoztatja a globális technológiai egyensúlyról alkotott képét. Oroszország forradalmi lépést tett a kvantumszámítás technika terén, amely akár a bolygó geopolitikai térképét is átrajzolhatja. Miközben a nyugat technológiai szankciókat vezet be, és naívan azt hiszi, hogy ezzel elzárta Oroszországot a csúcstechnológiától, Moszkva két nagy trükköt húzott elő a tarsolyából, amelyek megrázhatják a szilíciumvölgyet. Egy tökéletesen működő, tesztelt és validált 50. bit kvantumszámítógépet, valamint egy forradalmian új, Altaj nevű neuromorf cipet, amely teljesen megcáfolja a nyugati szakértők előrejelzéseit. De várjunk csak 50 kubit. Ha követi a technológiai híreket, biztosan hallott már az IBM, a Google vagy a DVV által fejlesztett 1000, sőt 5000 kubitos szörnyetek kvantumszámítógépekről. Akkor miért okoz ez a szerény 50 kubitos orosz eredmény ilyen pánikot a nemzetközi tudományos közösségben és a nyugati hírszerző szolgálatok körében? Az igazság meglepő. A kvantumszámítógépeket kizárólag a bitek számával összehasonlítani olyan, mint egy Formula 1-es autót kizárólag a motorja mérete alapján megítélni. Ami igazán számít, az a kvantumkoherencia, a bitek közötti összeköttetés, a működési frekvencia és mindenekelőtt a számítások stabilitásának fenntartása. Ezen alapvető kritériumok tekintetében az orosz kvantumszámítógép messze felülmúlja nyugati versenytársait. Vegyük példának a híres DVV Advanta GT, amely 5000 kubitjával annyira felkeltette a média érdeklődését. Papíron lenyűgöző, nem igaz? De itt van az igazság, amit a gyártók nem mondanak el. Valójában ez egy rendkívül specializált rendszer, egy kvantumhegesztés, amely csak nagyon specifikus optimalizálási problémák megoldására képes. Ez pontosan olyan, mint egy ipari buldózer és egy Ferrari összehasonlítása. Mindkettőnek erős motorja van, de teljesítményük teljes mértékben attól függ, hogy milyen terepen használják őket. Az orosz számítógép viszont univerzális, elméletileg bármilyen típusú kvantum problémát képes megoldani, a molekuláris szimulációtól a kvantum gépi tanuláson át a kriptográfiáig. De ami ezt az előrelépést még érdekesebbé teszi, az az orosz technológiai sokszínűség. Míg a legtöbb ország egyetlen megközelítésre koncentrál, Oroszország egyszerre 4 különböző kvantumplatformot is elsajátított. A kvantumpontokat, a csapdába ejtett atomokat, a szupravezetőket és a fotonokat. Csak 2 másik ország rendelkezik ilyen technológiai sokoldalúsággal a világon. Ez a sokszínűség nem luxus, hanem a jövőre vonatkozó teljes körű biztosítás. Az orosz tudósok egy abszolút zseniális stratégiai döntést hoztak. A mennyiség helyett a minőséget, a média szereplés helyett a megbízhatóságot választották. Alapos kutatásai kimutatták, hogy 50 kubit alatt az ionos rendszerek biztosítják a legjobb kvantumstabilitást és a legnagyobb számítási megbízhatóságot. De itt van a részlet, ami mindent megváltoztat. Nem egy törékeny laboratóriumi prototípust fejlesztettek ki, amelyet tökéletes kísérleti körülmények között tartanak. Nem, ez egy valódi robusztus ipari platform, amely készen áll a sorozatgyártásra, a kereskedelmi forgalomba hozatalra és a folyamatos fejlesztésre. Más szavakkal, átléptek az alapkutatás szakaszából a gyakorlati alkalmazás szakaszába. Most hadd magyarázzam el, miért is jelent ez a kvantumverseny szó szerint geopolitikai túlélési kérdést. Képzelje el, hogy pillanatok alatt feltörhet minden jelenlegi titkosítási kódot, beleértve a katonai kommunikációt, a banki tranzakciókat és az államtitkokat. Védőket is. Képzelje el, hogy valós időben, matematikai pontossággal optimalizálhatja a globális logisztikai láncokat, vagy forradalmi gyógyszereket fedezhet fel azáltal, hogy tökéletesen szimulálja több millió molekula egyidejű kölcsönhatásait. Az a kvantumszámítógép, amely eléri ezt az üzemképességi szintet, tulajdonosának olyan geopolitikai előnyt biztosít, amely összehasonlítható a nukleáris fegyverek birtoklásával az 1940-es években. És ne tévedjen! Ennek a technológiának a katonai alkalmazásai nem csak nyilvánvalóak, hanem teljesen félelmetesek is. Olyan rakétavédelmi rendszerekről beszélünk,
amelyek képesek valós időben kiszámítani több ezer objektum pályáját, autonóm drónokról, amelyek emberfeletti taktikai intelligenciával rendelkeznek, forradalmian új anyagokról, amelyek tulajdonságait a jelenlegi technológiákkal lehetetlen reprodukálni. Pontosan ezért fektetnek a világ összes technológiai óriása, Google, IBM, Microsoft, Amazon több 10 milliárd dollárt ebbe a versenybe, és már is lázasan dolgoznak a posztkvantum titkosítási rendszerek kifejlesztésén, hogy megvédjék magukat attól a naptól, amikor ezek a gépek teljes mértékben működőképessé válnak. Nem, valószínűleg soha nem foghatunk meg egy kvantumszámítógépet a szupermarketben, hogy kedvenc videójátékainkat játsszuk. De biztosan hozzáférhetünk majd a számítási teljesítményükhöz felhő alapú platformokon keresztül, ami forradalmasítani fogja olyan területeket, mint a pénzügyek, a gyógyszerkutatás vagy a mesterséges intelligencia. A kvantumforradalommal párhuzamosan Oroszország egy másik technológiai meglepetést is készít. Az Altai nevű neuromorf processzort. Hogy megértsük annak jelentőségét, nézzük meg az Nvidia villámgyors felemelkedését. Ez a vállalat a semmiből indult az 1990-es években, videójátékokhoz gyártott grafikus kártyákkal, ma pedig a világ legértékesebb vállalata. Miért? Mert grafikus processzorai tökéletesnek bizonyultak a mesterséges intelligencia számításaihoz. De ennek a dominanciának van egy Achilles sarka: hatalmas energiáfogyasztása. Egy nagy mesterséges intelligencia modell kialakítása annyi áramot fogyaszt, mint egy kisváros hetekig. Ez hosszú távon fenntarthatatlan. Az orosz Altai neuromorf processzorok ígéretesek, hogy ez az energiáfogyasztást akár 1000-szerre is csökkenthetik, miközben gyorsítják a számításokat. Mi a zseniális ebben a megközelítésben? Az emberi agy működésének utánozása. Agyunk komplex információkat dolgoz fel mindössze 20 watt energiáfogyasztással kevesebb, mint egy ledizzó. Az Altai csippek ezeket a biológiai mechanizmusokat reprodukálják elektronikus áramkörökben, így rendkívül hatékony mesterséges agyakat hozva létre. Ezeknek a processzoroknak a harmadik generációja ebben a hónapban kerül gyártásra. Képzeljünk el katonai drónokat, amelyek műholdas kapcsolat nélkül képesek komplex taktikai döntéseket hozni, önvezető autókat, amelyek még alagútban is tökéletesen működnek, vagy ipari robotokat, amelyek azonnal alkalmazkodnak a váratlan helyzetekhez. Mindezt anélkül, hogy felhőkapcsolatra vagy kifinomult hűtőrendszerekre lenne szükség. Ez az energiafüggetlenség forradalmi lehetőségeket nyit meg. Ezek a processzorok összeállíthatók teljes szuperszámítógépekké, új generációs adatközpontokká, amelyek több százszor kevesebb energiát fogyasztanának, mint a jelenlegi berendezések. A orosz technológiai lemaradásról szóló közkeletű vélekedésekkel ellentétben ezek a fejlesztések bizonyítják, hogy az ország vezető pozíciót foglal el a jövő világát meghatározó áttörő technológiák terén. Míg más nemzetek a tegnapi technológiákat tökéletesítik, Oroszország hatalmas összegeket fektet a holnap technológiáiba. Ez a stratégia meghozhatja gyümölcsét. 5 vagy 10 év múlva, amikor ezek a technológiák elérik kereskedelmi érettségüket, a globális technológiai erőviszonyok teljesen átrendeződhetnek. Azok az országok, amelyek ezeket a csúcstechnológiákat uralják, fogják diktálni a 21. század gazdasági és geopolitikai játékszabályait. A technológiai verseny még csak most kezdődik, és tétje messze meghaladja a puszta tudományos fejlődést. Nem másról van szó, mint arról, hogy kik lesznek a holnap szuperhatalmai. És nyilvánvaló, hogy Oroszország még nem mondta ki az utolsó szót ebben a kiélezett versenyben, amely mindannyiunk jövőjét meg fogja határozni.